Jó reggelt! 3:09 van, ez itt Tatabánya. Én pedig itt állok a Millenniumi Park bejáratánál, innen indul a Gerecse 50. Ezt fogom most lefutni. A hivatalos rendezvény az egy hete volt. Több mint 9000-en vettek rajta részt, ez nagyjából magyarázza is, hogy én miért nem. Az eléggé borongós, talán nem lesz annyira meleg, egyébként 24-25 fok volt tegnap délután, ez talán most elmarad. Hátizsákomban van minden, amire szükségem lehet. Itt a hátizsákom. Ebben van 4 gyümölcsszelet, 2 epres vitatigris, telefon, az még nincs benne, de majd mindjárt benne lesz, 2000 forint, zsebkendő, egy esőkabát, csak mert sose tudhatjuk, és nagyjából 1,5 liter víz, és hát persze viszem a kamerát is. Nagyjából ennyi, azt hiszem lassan indulhatunk. Megpróbálom megkeresni a GPS alapján a pontos indulási helyet, ez valahol itt lesz a parkban, utána rányomok a startra és hajrá. A táv az 49 km, a szint azt, ha jól emlékszem, talán 1350 méter, egy egészen picikét több csak, mint a VTM Ultra. Hát jó lenne 6 órán belül beérni, de majd meglátjuk. Túl vagyok a 7. kilométeren, ez eddig végig eléggé emelkedett, viszont nagyon szép volt. Ezt a részt már futottam meg az előző pár kilométert is még tavaly ősszel, akkor nagyon szét volt járva. Mezőgazdasági és erdészeti gépek teljesen tönkrevágták itt az utat, most se jó, de azért sokkal jobb, mint amilyen akkor volt. Nagyjából egyébként eddig olyan 3 km aszfalt volt, még Tatabányán belül, és a többi viszont elég meredek emelkedő és már végre terep. Itt elég komoly írtások vannak, ez így nem néz ki túl szépen, ezért is járnak erre ennyit az erdészeti teherautók, meg mindenféle munkagépek. Ezért néz ki úgy az ösvény, ahogy meg is mutatom, így. Nem szép, de azért határozottan futható. Tényleg ez tavaly ősszel sokkal rosszabb volt. Túl vagyok a 10-en. Ez itt épp egy ilyen könnyű és eléggé gyorsan futható lejtő. Úgyhogy a 4 gyümölcsszeletből az egyiket már tolom is befelé. Kicsit nehezebben rágható, mint ahogy tegnap este volt, mikor kipróbáltam az egyiket, de s a baj, az íze az egyébként eléggé jó. Eddig egyébként eléggé jól jövök. Az előző 2 napban semmit nem futottam, csak egy kicsit bringáztam. 2-szer. Lehet, hogy ezért is a nap az eléggé kisütött sajnos. Úgyhogy úgy tűnik, hogy a széljackimet, vagy esőkabátomat, azt teljesen feleslegesen cipelem magammal, de inkább így legyen, mint fordítva. Hozzávetőleg 14 km után kiértem az erdőből, és elvileg itt vagyok valahol Tardos határában. Ha jól láttam itt a táblát, akkor az 1,5 km közúton. Nem tudom, hogy az útvonal marad-e aszfalton vagy sem. Őszintén remélem, hogy nem. Másfelől ezen viszont tök jó gyorsan lehet haladni. Na de mindegy. Majd meglátjuk közben, itt, mint hogyha már látnék is házakat magam előtt a távolban, valószínűleg az Tardos. Szerintem azok a házak ott azok, hogyha látszik ott valahol. De egyelőre úgy néz ki, hogy ahogy elnézem az órámon a térképet, meg az útvonalat itt magam előtt, szerintem maradunk ezen az aszfalton még egy darabig sajnos. Történelmi pillanat, életemben most először lépek be Tardosra. Igen, az órám szerint is megérkeztem.
De még mindig az aszfalton maradunk. Itt amerre az út halad tovább. Kicsit balra. Hát végre kijöttem Tardosról. Ami egyébként egy nagyon szép kis település. De marhára sütött a nap, és azt én most még nagyon nem bírom. Nagyon hirtelen lett nyár, vagy mi ez most. Úgyhogy örülök, hogy egy kicsit visszaérhettem az árnyékba. Találtam egy közkutat, ahol meg tudtam vizezni a csősállamat, ami kimondottan jól esett. De azért örülnék, hogyha most már inkább javarészt csak ilyen hűvös erdőben maradnánk, és nem kellene megint ilyen kitett napos részeken szaladgálni. Ez egyébként itt nagyon szép rész. Szóval a félreértések elkerülése véget, most éppen terep futok. Még ha a látszat nem is ezt mutatja. Na, erre a szakaszra rohadt jó volna pár bot, de az nincs, pedig otthon van kettő is, mármint hogy kettő pár. Nincsen mások hátra. Héreg óta nagyjából folyamatosan emelkedik, de ez itt valószínűleg ez a vége, ez a legkeményebb.
Szóval az ilyen részeket nem szeretem. Nagyon kitett, napos, meg még borzik is. Keréknyomokon is rossz futni. Ez nem jó. Erdei út az azért lehetne benne több, mint ez. És ahogy elnézem, még egy jó darabig ezen a, itt a szántóföld szélén fogok lötyögni. Ott arrani végig. Fú, iszonyatosan melegem van. Fogalmam sincs, hogy ezzel mit lehetne csinálni, hogy ne legyen. Pont úgy érzem magam, mint ahogy a Szufla 50-en. Lötyög a hasamba sok víz, de képtelen vagyok felszívni. Nem tudok normálisan enni. Nem is ettem csak másfél gyümölcs szeletet, meg a 2 vizetigrist. A panaszkodásnak itt egy kicsit vége. Ez rohadt jól néz ki. Ez így nem az igazi, valamit kéne kezdenem ezzel, mert nem okvetlenül csak hűvösben vannak futóversenyek. Én meg szemlátomást nem bírom a meleget. Na mindegy, szóval 42 km, 5 óra 1 perc. Nem állok olyan nagyon szarul. Van még hátra, hogyha jól mérte az órán, meg ha pontos a távkírás, akkor 7 km. Ugye ezt lelövöm ezt a vaszkot, aztán még futok egy kicsit, még ha jól tudom, akkor Turulhoz fel kell menni. Ami jó, mert ott van egy büfé, és akkor legalább tudok venni valami sört, egy kis sót. Valami kis sós, az biztosan jól esne. De aztán onnan már csak lefelé a Millenniumi Parkig, vagy hogy hívják. Aztán már késő színen már lehet hallani az autókat, tehát valószínűleg rettentően közel van már az autópálya. Na hát, akkor egyelőre ennyi. Hát már csak kevesebb, mint 5 km. Az autópálya az itt van egy karnyújtásnyira balra, minden igaz. Ez most egy egészen szép kis ösvénypárk is kidőlt fával, de amúgy ezen teljesen jól lehet kocogni. Tehát valahol a 44,5 kilométernél járok. Nem tudom, meg egy kicsit izgulok, mert a Turulnak még itt se híre, se hamba. És már tényleg alig van hátra valami táv. Na mindegy, meglátjuk, hogy az mikor jön. Ha jön, lehet, hogy rosszul emlékszem. Cirka 47 km. Meg volt a Turul is, úgyhogy jól emlékeztem, nem maradt ki. Most lefelé ezen a hülye lépcsőn. Az előbb már láttam a Millenniumi Parkot, úgyhogy nagyon közel a cél. Iszonyat, hogy szét most bejönnek ezek. Köszönöm. Ezek a lépcsők többnyire lefelé lejtenek, ami nagyon rossz. Kész. Innen indultam. 5:58:24 lett a vége. 48,86 km, 5:58:24. Na, szint 1270, átlag pulzus 137, 120 óra regeneráció között. Na, hát ennyi. Azt hiszem, itt van valami büfé, ide én most beveszem magam. Hello!